Üdvözlök mindenkit a 8. kerületből, a mai napon itt fogok néhány építkezést megnézni, de most nem a Pázmány Péter meg a Ludovika környékén, ahol sok projekt van, hanem most itt a Rákóczi út, Kerepesi út, Hungária körút környékén is megnézem, hogy erre miket lehet találni. Itt vagyok most a Blaha Lujza téren, amit szépen felújítottak. Szemben pedig a Corvin áruház látható, ami szintén végre gyönyörűen megújult. Sok-sok évtizeden át nem lehetett látni ezt a gyönyörű homlokzatot, de végre láthatóvá vált, fel lett újítva, és a Corvin áruház most Corvin Palace néven látható, és hamarosan nyit itt a Time Out Market, ami elvileg nagyon jó lesz, és sokan várják már. Itt pedig történt egy kis parkosítás, meg padok is lettek, mint láthatjátok, itt korábban csak aszfalt volt itt a Rókus kórház mellett, itt a Szent Rókus kápolna előtt. Tehát a Blahától egy 2 perc sétára mindössze. És mindjárt lesz egy újabb nagy Semmelweis fejlesztés, úgyhogy megyek és megnézem, itt a Szent Rókus kórházhoz tartozik. Úgyhogy megyek is tovább. Még egyszer a Szent Rókus kórház, és itt is szépen felújított utak vannak, térkövesek, látjátok, fák is vannak ültetve, szépek az épületek, de ennél sokkal izgalmasabb projekt lesz itt mindjárt balra. Hát, talán látjátok, de mindjárt közelebb megyek, de innen már szerintem az állványzatot látjátok. A kiírás szerint a Szent Rókus klinikai tömb 5. számú épületének átépítése van itt folyamatban, tényleg belülről is kibelezték az épületet, úgyhogy kívülről, belülről teljesen felújítják, átalakítják. És ez is a Semmelweis Egyetemhez tartozik egyébként, hogy annyi Semmelweis projekt van már itt a városban, épül a szívklinika új épülete, épül az új elméleti tömb, a patológiát felújítják, épül a Nemzeti Innovációs Központ, a fogászat épületét is felújítják, illetve a fülorgégészetet is a Semmelweis klinikáknál. Úgyhogy most pedig itt egy újabb projektet találtam, ami szintén egy ilyen kórházfejlesztés. Egy kisebb projekt itt a Mesepalota tagóvoda udvarának felújítása. Hát most bemenni nem fogok, de innen is lehet látni, hogy ott dolgoztak. Ez pedig a Somogyi Béla utca, ami szintén nagyon szépen meg van csinálva, mint láthatjátok is, fákkal, térkővel, bokrokkal, és ez a Blaha Lujza térre megy ki. Na hát nem biztos, hogy a legjobb környékén vagyok a városnak, ez itt a Tolnai Lajos utca, velem szemben pedig láttok egy felújítást, ezt mindjárt meg is nézzük közelebbről is, az pedig már a Népszínház utcában van a felújítás. Hát ezen a környéken igen, elég sok rossz épület is van még, viszont itt is épültek azért új házak, egész sok, például ez a fehér-zöld sem annyira régi, de például egy 4-5 éve épült itt 2 utcával arrébb a Bacsó Béla utcában a Kordia is építkezett, például egy jó nagy társasházat építettek. Itt meg nézzétek meg micsoda esernyők vannak, hogy meg van csinálva, egész hangulatos kis utca. És ez pedig itt a Népszínház utca, és látjátok, itt megy egy felújítás, remélhetőleg az épület másik részét is megcsinálják. És errefelé is voltak közterületfejlesztések, nézzétek meg, ebből is egy szép utca lett, méghozzá mindkét oldalra ültettek fákat, és ez itt a Kis József utca. Az utca végén a Rákóczi út látható, itt pedig a Népszínház utca. Ez egyébként tényleg most készült el, tehát tavaly ilyenkor ez még nem volt meg, tehát ez egy nagyon új projekt. Most pedig itt a Népszínház utcában sétálok, tele van rakva ilyen virágokkal, épp most locsolták meg, azért van alattuk a víz, mielőtt valaki rosszra gondol. És itt egy újabb kereszteződés, ez is most lett nemrég megcsinálva. Itt is nézzétek meg, térköveztek, szintbe hozták az utat a járdával, ültettek fákat, bokrokat, és milyen jó lett, úgyhogy erre is van fejlődés.
És a következő utca pedig szintén meg lett így csinálva. Népszínház utca és az Alföldi utca kereszteződése. És arra pedig folytatódnak a virágok végig a Népszínház utcán. Már a Kerepesi úton vagyok, arrébb jöttem rendesen a Népszínház utcától, itt az MTK Sportpark. Hát ugyan májusban már átadták, de tudom, hogy többen érdeklődtek még ez iránt, úgyhogy még egyszer megmutatom. Amit még érdemes erről tudni, hogy itt egyébként termálkút is van, 1300 méter mélyről hozzák fel a vizet, de utána vissza is kerül oda, így biztosítják a fenntartható vízkörforgást, és közben még 1000 napelem is van, az épület tetején is, meg mögötte csináltak parkot is, meg parkolót is, és ott is napelemek vannak, úgyhogy szinte teljes mértékben fenntartható az egész épület. Van itt egyébként egy sportcsarnok is, ami 4900 főt tud befogadni, és nem csak versenyhelyszínként funkcionálhat, hanem kiállítások, konferenciák, koncertek és szabadidős rendezvényekre is alkalmas. És mint mondtam, hátul pedig még egy szép parkot is kialakítottak. Na hát megint arrébb jöttem, szép kis lakópark van itt, eljöttem a Ciprus utcába, és ott kint pedig a Hungária körút látható. Ezek a házak sem túl régiek, ugye nagyjából olyan 20 évesek lehetnek egyébként. Arra a kerítés mögött egyébként a Sport utcai sporttelep található, mögötte pedig a Hidegkúti Nándor stadion. És ott szemben a Százados utca 26 épületét látjátok, na az például egy kifejezetten új épület, úgy 5 éve készült el, és vele szembe vagy mellette, attól függ, hogy nézzük, épül a következő társasház. Az új épületről pedig mindössze a józsefváros.hu-n találtam egy PDF-et, miszerint 23 új lakás épül itt. És lesz majd még garázs is, illetve a Százados út 24 a cím. Befejezésképpen pedig ezt a kis parkszerűséget nézzük meg, amit most alakítottak ki a Hungária körút és a Hős utca mellett. Itt korábban a kenyérgyár volt, és annak helyére épült itt egy pár éve ez a nagy irodaház, aminek tervezték a második ütemét is, de a Covid óta annyira nincs szükség irodaházakra, ezért egyenlőre nem építik meg a második ütemet, és ideiglenesen kialakítottak itt egy kis parkot. Hát nem lett túl szép, de végül is csak ideiglenes elvileg, viszont itt az irodaházak közt, na az viszont nagyon szép lett. Mutatom is. Ez itt gondozott, itt van locsolás is rendesen, vannak ilyen kis rózsák, bokrok, fák, ez itt nagyon szépen meg lett csinálva az irodaházak közt. És akkor itt van ez a kis park. Végül is pingpongasztal is van, úgyhogy ez a rész itt picit le is lett térkövezve, de a többi rész ott eléggé elhanyagolt, és egyébként parlagfű is nőtt ki benne elég sok, szóval nem lett a legsikeresebb, viszont így jól mutatnak ezek a kis dombok, csak lehetne egy picit jobb az egész. Meg hát a fák is elültették őket, de a fele már kiszáradt. Egy picit jobban gondoznak, ez egész jól néz neki. Hát a 8. kerület most ennyi lett volna, csak ezt a kis részét jártam be. Köszönöm, hogyha megnéztétek a videót, ha tetszett, kérlek nyomjatok egy lájkot, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!